Nos, nemrég részt vettem egy dokumentumfilmfesztiválon, és egy filmet szeretnék ajánlani innen, ami azért különleges, mert alapjáraton én meg sem néztem volna ezt a filmet, de mivel önkénteskedtem abban a teremben, ahol ezt játszották, ezért én nagyjából nem volt választásom, vagy hát ki is mehettem volna, de gondoltam, ha már ott vagyok, akkor inkább megnézem. Ez ugyanis egy videójátékokról szóló film volt, és az én világom, hát én nem vagyok oda nagyon a videójátékokért. Főleg nem az ilyen szerepjátékokért, meg ilyen öldöklős, erőszakos videójátékokért. Így hát az első 20 perc az nem is nyerte el annyira a tetszésemet, és reméltem, hogy nem erről fog szólni az egész. De amikor főleg az volt a mélypont számomra, amikor ilyen emberevő kanibál csoportokat interjú volt, úgymond a rendező. De a történet elkezdett valamiféle értelmet nyerni akkor, amikor a szereplők már magukról beszéltek, tehát elkezdtek saját magukról, a saját életükről, és hogy miért is játszanak videójátékokat. És legtöbbször azért kiderült, hogy ezeket a videójátékokat ők valamiféle menekülésre használják. És ekkor eszembe jutott, hogy már én is össze akartam szedni a gondolataimat a menekülés, elkerülés témakörben. Ugyanis ez a téma nagyon ismerős számomra. Én is műveltem a menekülést, csak én hát utaztam. A végén már így évente változtattam az országot, ugyanis nem csak utaztam, hanem dolgoztam is, és mindig egy ugye új életet kellett kialakítani az új helyeken, és amíg ezzel voltam elfoglalva, hogy új életet alakítsak ki, addig nem kellett a saját problémáimmal szembesülni. Hát ezt nevezhetjük egyébként rezilienciának is, hogy a nehézségek ellenére mindig találtam munkát, mindig volt erőm arra, hogy elutazzak, hogy külföldön találjak magamnak munkát, hogy külföldi, nemzetközi környezetben mérettessem meg magam, ami tulajdonképpen egy pozitív eredménye lett az én reziliens viselkedésemnek, csak hogy abszolút nem szembesültem az érzelmeimmel, a traumáimmal, és tehát volt egy részem, ami elől úgymond menekültem, és amit így nem tudtam integrálni a saját személyiségembe. Hát ez amúgy nem egy rossz dolog, ez alapjáraton egy traumareakció, ami az agynak, ugye, főleg az, aki fiatal korában szenved el egy traumát, neki lefagyás után talán a menekülés az egyetlen módja arra, hogy kikerüljön ebből a helyzetből. Úgyhogy ez nem egy rossz dolog, ez az agyi működés, viszont ezt most már megléptem azzal, hogy a traumáim érzelmi aspektusaival is szembesültem, ami persze nem egy könnyű dolog, mert nagyon sok mindennel kell szembesülni, nagyon sok kellemetlen dologgal, és ehhez is erő kell. Amúgy pedig nem véletlen, hogy ezt az utat választottam így megküzdésre, mert én a családomból is ezt a mintát hozom, hogy a rossz dolgokról nem beszélünk, haladunk tovább, mintha mi se történt volna, próbálunk arra fókuszálni, ami ugye a jó dolog. Ezért is vált számomra fontossá a posztraumás fejlődés helyett, vagyis a posztraumás fejlődés a reziliencia helyett, és ezért is lettem traumainformált coach
amivel a posztraumás fejlődést segítjük a kliensnél. De nézzük, hogy mi is ez a menekülés, más nevén disszociáció. Ugye szakemberek szerint a valóság előli menekülés enyhébb formája ez a disszociáció. Például, amikor egy vadállat végtagja a csapdába kerül, megpróbálják lerágni azt annak reményében, hogy megmenekülhetnek. Az embereknek is megvan az a képességük, hogy lekapcsolják magukat létfontosságú részeikről, vagy akár érzelmeikről, vagy akár személyiség részeikről, emlékeikről, annak érdekében, hogy túléljenek valamit, többek között a disszociáció segítségével. És hogy ez egyébként a posztraumás komplex PTSD, komplex posztraumás stressz egyik jellemzője. Ez azt is jelenti, hogy az élmények normálisnak mondható integrálása kudarcot vall. És hát nekem nem feladatom az, hogy bárkit, akár saját magamat is itt bélyegezzem, és nem is szeretem annyira, meg a coachingban ez nem is, egyrészt nem is vagyunk kiképezve rá, másrészt a traumainformált hozzáállás inkább másra helyezi a hangsúlyt, de a disszociatív zavarok azért a maladaptív álmodozásoktól a disszociatív személyiségzavarig terjedhetnek. És akkor mik ennek a jellemzői? Hogy a személy úgy éli meg az életét, mintha saját testének vagy cselekedeteinek a külső szemlélője lenne, vagy környezetét álomszerűen vagy ködösnek írja le. Nekem ez az első volt leginkább, és úgy észrevehetően középiskolában hívták fel rá az én figyelmemet, illetve ekkor is volt egy álmom ezzel kapcsolatban, ami igazából pontosan megmutatta azt, hogy mibe vagyok, és nem kellett volna se fejtegetni, se azon gondolkodni, hogy mit jelent ez az álom, mert elég nyilvánvalóan egy dolgot jelentett, az, hogy nem vagyok, hogy egy személyiségemet, vagy egy személyiség részemet így lekapcsoltam magamról. Ezt nyilvánvalóan a traumatizált részem volt, hiszen mivel nem volt arra példám, hogy hogyan dolgozzunk fel érzelmeket, ezért hát nem tanultam ezt meg, és ez volt a legegyszerűbb módja a túlélésemnek. Azonban van remény. Aki terápiába szeretne menni, vagyis azzal szeretne foglalkozni, hogy a múltbéli részét dolgozza fel, mivel ezek az emberek bármit el tudnak képzelni, akár jót, akár rosszat, hiszen a idejük nagy részét egy álomvilágban töltik, ezért az imaginációs technikák nagyon hasznosak lehetnek számukra. Ezt én is tudom bizonyítani, hogy ez nekem nagyon bevált, főleg amikor a pszichodráma alkalmak alatt volt részem ebben. És akkor még egy idézet így a végére. Tehát miért fontos az, hogy ne rendellenességnek nevezzük? Ez a megtámadott pszichének a leleményes megoldása, hogy eltávolítsa magát a túlzott fájdalomtól. És mint mondtam már a videó elején is, hogy ez egy normális, úgymond traumareakció. Traumainformált coachként akkor tudok segíteni, hogyha észrevetted magadon, hogy bizonyos
élethelyzetekben valamit elkerülsz, vagy valami elől menekülsz, és erről tudunk egy ilyen stratégiát felvázolni, hogy hogyan tudnál esetleg szembenézni ezekkel a feladatokkal, vagy esetleg bele se kerülni abba, hogy a menekülést válaszd. És akkor ennyit a disszociációról.